Óriási szeretettel köszöntöm az egybegyűlteket, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, és rapid tesztünk lesz, amelynek alanya az előttem levő dobozból már kihámozott Honor 600, nem a Pro, hanem a sima, ami ugye a Honor számozott szériájának az egyik legfrissebb tagja. Hát alapvetően kapásba azt kell tudni, hogy az elődmodell a Honor 400 itt Európában, mert a Honor mindig csak a páros számokat hozza el az európai piacra, miközben ugye a belpiacon volt nekik Honor 500 is, de hozzánk ugyan 400 után a 600 jutott el. Na most az első dolog, amit mindenképpen látatok kell, hogy ez egy ilyen középkategóriás telefon, de abból egy kicsit inkább a felsőbb szegmensre céloz. A Pro az, ami már felső középkategóriás, és ugye a Magic szériák vannak a csúcson. Viszont a Honornál láthatóan eléggé beakadt, hogy érdemes az Apple-t másolni. Gyorsan ezen essünk túl, mert utána már nem szeretnék azzal foglalkozni, hogy miért néz ki minden úgy, mint egy iPhone lenne, de ugye látszik, hogy a hátsó kamera sziget is nagyon hasonló, van oldalsó kameragomb, amit egyébként itt AI funkciókra is használnak, a dolognak a formája is az, van fülű mágikus kapszula is, szóval, hogy eléggé iPhone jellegű a történet. Ezen kívül még azt is el lehet mondani, hogy a felhasználói felület is nagyon olyan, mint hogyha a Liquid Glass-t másolták volna. Szóval, hogy igen, ezen túl lehetne lépni, vagy nem feltétlenül van arra szüksége szerintem egy Honor szintű cégnek, hogy ennyire látványosan nyúljon valamit, de mindegy, a Honor 600 az így néz ki, és vannak bizonyos iPhone-os áthallások. Na, de ezt tegyük most félre, vizsgáljuk meg magát a telefont. De mielőtt rátérnék a részletekre, beszéljünk egy picit az árazásról. Ugye ez egy hát nem lett egy olcsó készülék. Az európai piacon 550 euró általánosságban az ára, Magyarországon 260 ezer forintért a listára, de május végéig 215 ezer forintért lehet megvenni, ami meglehetősen sok pénz, főleg, hogyha azt nézzük, hogy mennyi volt az előd, meg meglehetősen sok pénz, hogyha azt nézzük, hogy mennyibe kerül a konkurencia, és itt ugye a legnagyobb konkurens az nyilván a Redmi Note 15 széria bármely tagja. Azok azért kedvező bárfekvésben vannak, de azt is látni kell, hogy a Redmi Note 15 az még ugye abban az időszakban készült, amikor nem szálltak el ennyire a memóriárak, a Honor 600 viszont már abban az időszakban készült, amikor elszálltak a memóriárak, viszont most ugye sokkal kedvezőbb a forint-euró árfolyam, tehát valószínűleg ezért is tudják ezt bevezető kedvezménnyel biztosítani. Na, és akkor most már térjünk rá arra, hogy néz ki ez a telefon. Egyrészt egy kifejezetten jó anyaghasználatú, jól összeszerelésű, korrekt méretű készülék, 6,57 hüvelykes kijelző determinálja ugye a méreteket, ami azt jelenti, hogy nem mondanám, hogy egykezes, de különösebb fogásváltás nélkül el lehet érni a kijelző minden pontját, és ezért a használhatósága kifejezetten jó, nagyon finoman le vannak csiszolva így az élek, hogy ne vágja a kezedet sehol a sarkoknál, és egy IP68-as védelmet kapott, ami ugye por és vízállóságot szavatol, és az előlapot is védi valami, de ezt ugye a Honor nem specifikálta, hogy micsoda, de hát elvileg ugye karcmentes előlapunk van, most már 11-2 napja használatban van ez a készülék, és még tényleg nincsen rajta semmiféle karc. Ha körbenézed, akkor a szokásos dolgokon kívül, ami ugye az alsó Type-C port, ami csak 2.0-ás, meg az alsó-felső hangszóró, meg a Dual SIM tálcait alul, ami mellé még két eSIM is programozható. Az egyetlen dolog, ami kifejezetten feltűnik, hogy van oldalt ugye egy kameragomb, ami viszont nem ilyen simogatós fajta, mint az iPhone-on, hanem ez olyan hosszú benyomás, nincs neki külön extra fókuszálási része, tehát hogy ez egy gomb, és egyébként nem csak ugye fotózni tudsz vele, hanem bizonyos AI funkciókat is ezzel tudsz előrángatni, de egyébként azt mondanám, semmi különös. Hát ugye a hátlapon látszik, hogy a Prohoz képest például az egyik ismérve ennek a készüléknek, hogy ezen csak két normál kamera van, az egyik ugye a főkamera, a másik az ultraszéles, a másik két kis lukacska, ugye az egyik a vakú, a másik pedig egy infravörös port, amivel ugye távirányítóként is tudod használni a telefont. Ha arról kell beszélni, mi van benne, akkor az egy középkategóriás hardware, ami azt jelenti, hogy a Snapdragon 7 Gen 4 dolgozik benne, és 8 GB RAM-ot, illetve 256 GB belső tárhelyet kapunk alapáron. Ennél egy picit talán jobb lett volna a 12, de valószínűleg 8 GB RAM-mal is jók vagyunk. Ráadásul ugye a Honor azt mondja, hogy 6 évig jönnek majd az Android frissítések rá, szóval ilyen szempontból oké, és hát természetesen a legfrissebb Androiddal, illetve a Magic OS 10-el indul a történet. Na most ez a hardware, ez egy picit karcsúbb, mint amit az árcédula indokolna. És
Ha azt nézzük, hogy más gyártók ennyi pénzért, és ugye itt mindig a Pokót szoktuk előcitálni, mint az a gyártó, ami egységnyi pénzzel a legerősebb hardvert adja, de körülnézhetünk máshol is, más gyártóknál is, a Nothingnál, Motorola-nál akármi, akkor azt mondhatjuk, hogy ez egy picit gyengécske hardware, ugyanakkor viszont a mindennapok során ebből nem sok minden érzékelhető, mert azt kell mondanom, hogy kifejezetten jó a gördülékenység a rendszernek, és kifejezetten jó a stabilitása is, vagyis nem melegszik túl, és elég sokáig fent tudja tartani a maximális teljesítményt, amivel az van, hogy bizonyos dolgoknál érzed, hogy egy picit talán karcsú, mert hogyha mondjuk egy Genshin Impact-et játszol, akkor ott előfordul, hogy van frame drop, de ugye az egy nagyon hardware igényes játék, és ennél csak gyengébb játékokat fogsz futtatni általában, azokat meg el tudja vinni, és nem is melegszik. Illetve ugye a multimédiás feladatoknál látszik még, hogy van bizonyos erőforrásbeli probléma, egyrészt ugye nem tud 8K videót, az mondjuk nem olyan nagy érvágás, másrészt pedig, amikor váltasz a kamerák között videózás közben, akkor látszik, hogy kiesik egy-két képkocka, ha pedig az előlapi hátlapi kamera között váltasz, akkor egy fél másodperc is eltűnik a felvételből. Szóval, hogy ilyen kompromisszumok azért vannak, de egyáltalán nem mondanám, hogy ez egy rossz választás, ez egy jó balanszolt hardware. A kijelző az rohadt jó. Ez nem csak azért jó, mert a Full HD-nál magasabb felbontást ad 6,57 incsen, és ettől nagyon, nagyon élesek minden rajta, tehát hogy nem szőrös sehol, és közelről is nézatokosan marha jól néz ki, hanem azért is mondom, hogy nagyon jó, mert iszonyú magas a fénysűrűsége. Ugye sokáig a Honor nagyon magas számokat mondott, ilyen 5-6 ezer niteket, most is így volt, most is szkeptikusok voltunk, mert ezt mi sose tudtuk eddig kimérni, de most baromira kimértük, és direkt napfény alatt tényleg hozza a 6000 nitet, ami abszolút rekord nálunk, szóval, hogy egy elképesztően fényes kijelzőnk van. Valamennyire tükröződik, de ott is próbáltak valamit csinálni, hogy kevésbé tükröződjön, szóval azon, hogy teli napfény alatt is tök jól látható marad rajta minden, szóval ilyen szempontból semmilyen kritikák nincsen. Viszont nem LTPU, ami azt jelenti, hogy 60 és 120 Hz között váltogat a dinamikus állapotban, de egy elég nagy akkumulátor van benne, mert 6400 mAh, azzal meg nem probléma, hogyha az Always On Display is 60 Hz-en frissül, annyival nem lesz nagyobb a fogyasztása, ha meg mégis nagyobb lenne a fogyasztása, akkor a nagyobb telep az simán ezt elviseli. Úgyhogy a kijelző az szuper. A szoftverünk ugye, a szoftverünk, az ugye egy Magic OS 10, ezzel nekem alapvetően két problémám van, sok-sok jó tulajdonsága mellett. Az egyik problémám, hogy nagyon sok rajta az előre telepített teljesen felesleges alkalmazás, és főleg ilyen béna játékok, passzjázó, kapások 2 van, ami tök értelmetlen. A másik pedig az, hogy hát a Honornál az AI az nagyon beragadt valakinek, és annyi AI-jal megnevezett funkció van, ami korábban is benne volt rengeteg telefonban, csak nem volt elég bigyesztve, hogy AI, ami már konkrétan a saját maga paródiájába hajlik, szóval, hogy ezt nem lehet mindennek azt a nevet adni, hogy AI kapszula, AI portál, AI fordítás, AI videójavítás, mindenre ráagadták az AI szócskát, ami tényleg komikus. Ugyanakkor viszont, ha már szóba került, akkor azt kell mondjam, hogy az AI funkciók nagy része jól működik, ami azt jelenti, hogy van sok nyelven tudó fordító, többek között magyarul is tud, van sok nyelven működő hívás közbeni fordítás, ami szintén tud magyarul, de például a diktafonból készített leíratot azt nem tudja magyarul megcsinálni, ez egy fura dolog, hogyha máshol tudja ezt a nyelvet, akkor megint egy másik funkció, miért nem. Természetesen tele vagyunk mindenféle képgenerálási AI megoldással, hát több-kevesebb sikerességgel, van, amikor teljesen félreértő, hogy mit szeretnénk, van, amikor a járókelők eltávolítását nem csinálja meg simán, de bizonyos dolgokra például abszolút alkalmas, és ugye ebben a telefonban is benne van az, hogy állóképből csinál videót egy prompt alapján, tehát ugye ez most nem akkora újdonság, mint amikor a Honor 400-ot bemutatták, van egy-két jópofa példánk is rá, de egyébként a klasszikus AI eszköztárat hozza. Amit nagyon szeretünk, az a Magic Portál, azért mindig tök jó, hogy kontextuálisan tudja, hogy milyen tartalmat hova érdemes tovább küldeni. Szóval, hogy nincs ezzel semmi gond, csak egy kicsit túl van tolva, pláne azzal, hogy van ilyen extra gombod, amivel screenshotot csinálsz, azt elrakja valami AI emlékek közé, ami csak sima emlék, nem tudom, mitől lesz az AI. Szóval, hogy egy kicsit a máz nagyobb rajta, mint a valós tudás, de egyébként több probléma nincs vele, és maga a Magic OS 10 az egy nagyon jól összerakott rendszer, nagyon sokféleképpen paraméterezhető, hát annyi, hogy a Liquid Glass-ra nagyon akar hasonlítani, de ezt az áttűnős izét, ezt ki lehet kapcsolni egyébként a menüben, de egyébként mindenféle extra funkciókat tud, és konnektivitási szempontból is tök jó,
mert most már ugye tud beszélgetni Apple eszközökkel is, és át lehet dobálni ugye fájlokat, meg egyébként is a Honor ökoszisztémát is nagyon jól kezeli, hogyha van más Honor eszközünk, notebookunk, karperecünk, headsetünk, vagy bármi hasonló. Úgyhogy ez ugye a szoftver. Na és akkor ugye a nagy kérdés az volt, hogy a kamera mit tud. És ugye két kameránk van hátul, 200 megapixeles a főkamera, és 12 megapixeles az ultraszéles. És a 200 megapixeles főkamera, hogyha kijelölteted belőle a teljes felbontást, akkor tök jó képeket csinál. Amiből az is következik, hogy valószínűleg amikor a bindelt képeket nézed 12,5 megapixelen, akkor azok sem lesznek rosszak. És ez nappali környezetben így is van, ott egész jó eredményeket hoz, sőt, kifejezetten jó eredményeket hoz. Este már azért kicsit megdöccen a történet, és az az érdekes, hogy amikor elkezded a digitális zoomot használni, ugye ami a 200 megapixeles teljes felbontást próbálja, hát ugye zoomba konvertálni, akkor nappal jól működnek ezek a dolgok, még 4-szeres értéknél is egész jók lesznek a felvételek, de este viszont nagyon szőrös, nagyon sok algoritmus van mögé rakva, amitől nagyon csúnyán elmos részleteket. Az ultraszéles kamera pedig hát főleg csak nappal jó, este azzal már nem feltétlenül érdemes dolgozni. Ha videózni szeretnél, akkor ugye 4K30-ad van, ezt mind a két látószöggel meg tudod oldani, és menet közben lehet váltani, kis kihagyás történik, amikor váltasz, de egyébként azon kívül, hogy túl van szűrve a hang egy picit, azon kívül egyébként nincs vele komoly probléma, lehetne egy picit jobb benne a stabi, meg hát ugye este főleg a főkamerával érdemes dolgozni, az ultraszéles azért nagyon befárad az esti környezetben, és a főkamerával is az van, hogy azért van, hogy egy kicsit úgy megzavarodik így az éjszakai környezetben, hogyha szembe jönnek a fények, de egyébként így azt mondanám, hogy a kategória átlagát az simán hozza a videós képességek tekintetében is. Na és akkor akkumulátor. Hát ugye 6400 mAh az sok, ugye elvileg 90 watttal lehet tölteni, ez a saját töltőfejével, de hogyha nem saját töltőfeje van, akkor is tud 60-at, és tényleg tök gyorsan feltöltöttük, nekünk 48 perc kellett a teljes töltéshez, nulláról, ami egy tök jó érték, és hát azon, hogy nagyon jól is bírja. Ami azt jelenti, hogy 9-10 órás kijelzőidő simán benne van, vagyis azt lehet mondani, hogy egy dolgos hétköznapot abszolút könnyedén elvisel, és nap végére lesz benne 30-40% még simán. Ha kicsit takarékosabban használod, akkor a 2 napos üzemidő egyáltalán nem kizárt. Szóval, hogy ebből a szempontból ez nagyon korrekt, ami ugye egy kompromisszum, hogy nincs benne vezeték nélküli töltés, főleg azért nincs, mert azt a 400 vagy a 600 Pro kapcsán próbálja ellőni a Honor, tehát az is egy ilyen plusz értékesítési érv, egy upselling érv, hogy te inkább vedd a Pro-t, mert abban még vezeték nélkül töltés is van, de hát ettől eltekintek, akkor azt mondom, ilyen szempontból nem érheti kritika ezt a telefont. Szóval, eljutunk a verdiktig. Ez egy jól összerakott, minőségi, átgondolt, hosszú terméktámogatással rendelkező, bizonyos szempontból kiemelkedő telefon, ugye az egyik kiemelkedő rész az a kijelző, a másik kiemelkedő rész az üzemidő, és egyébként pedig hozza azt a szintet, amit ebben az árkategóriában elvárunk. Egy picit azt mondom, hogy karcsú a hardware, jó lett volna, hogyha az alapmodellben is van 12 GB RAM, nyilván szerettük volna, hogyha van benne vezeték nélküli töltés is, de úgy összességében azt mondom, hogy ez egy jól kiegyensúlyozott szolgáltatáskínálatú eszköz, ami kézkomfortos, jó használni, kellemes a menürendszere, ha kigyomlálod belőle a felesleges alkalmazásokat, akkor már is egy fokkal tisztább az egész kép, és hogyha nem nagyon zavar téged, hogy mindennek az a neve, hogy AI valami, akkor pláne semmi problémád nem lesz a használat során. Szóval, hogy ez egy korrekt masina, de egy kicsit túl van árazva, és hát ugye ez ilyen honor dolog, hogy azokon a piacokon, mint amilyen a magyarországi is, ahol nagyon erős a szolgáltatói jelenlét, ott természetesen az operátorokkal karöltve próbálnak mindenféle kedvezményes ajánlatokat kitalálni. A kártyafüggetlen piacon ott azért vannak ennél hasonló árfekvésben jobb ajánlatok, vagy azt mondanám, hogy hasonló árfekvésben van már Samsung is, ami lehet, hogy egy picit még gyengébb hardwareben, de ott meg az ökoszisztéma, meg a szoftvernek a kicsiszoltsága az, ami sok embert, meg megszokásból is a Samsung felé terel, tehát nincs könnyű helyzetben a Honor ezzel a 600-assal, de azt mondanám, hogy ha normalizálódik az árfekvése, akkor ez lehet egy jó vétel, és ha kapsz egy jó szolgáltatói ajánlatot, akkor nem kell rajta sokat töprengeni, ha viszont nem ilyen körökben mozogsz, akkor lehet, hogy meg kell várnod, míg eljön a Black Friday ideje, mert addigra valószínűleg sokkal kedvezőbb lesz az ára is. Úgyhogy ennyit kell tudnotok a Honor 600-ról. Remélem, hogy hasznos volt ez az anyag. Ha van kérdésetek, jöhet kommentben. Ha
úgy gondolod, hogy ez hasznos volt, és szeretnél még hasonló videókat nézni ezen a csatornán, akkor van körülöttem rengeteg gomb, meg tudod nyomni, és akkor fel leszel iratkozva. Ha meg már feliratkozott állapotban nézed meg ezt a videót is, akkor nagyon szépen köszönöm a kitüntető figyelmedet, tartsd meg jó szokásodat, találkozunk nagyon hamarosan, sziasztok!